Sziasztok, jó estét! Petri Barbi vagyok, és ez itt egy újabb Villám Live, amiben egy szuper könyvcsomagot szeretnék nektek megmutatni, amiből egyetlen egy darabom van már csak. Ez pedig, bocsánat, hogy itt kés van bekészítve, csak ki is kell majd bontanom valahogy. Tehát ez itt a Stories for Bedtime. Várok egy pár percet, hogy ide érkezzetek ti is. Ó, látom, már egy nézőm van. Mú, már hárman is vagytok. Na, már öten. Na, ezt nézzétek. Royal Fairy Tales for Bedtime. Animal Stories for Bedtime. Fairy Tales for Bedtime. Oké? Okay? Tehát ez egy ilyen lefóliázott három darabos csomag, amiből ez az egy darab van már, és tényleg, ahogy látjátok, le van még fóliázva, úgyhogy ezért is van nekem ide készítve most ez a kés. Megpróbálom nagyon óvatosan ezt a fóliát megbontani rajta. Jó, ez tényleg csak azért, hogy lássátok, hogy vadi új a dolog. Na. Izgalmas, amikor az ember félkézzel live-ozik. Na de, kibontjuk a csomagunkat. Haha. Osborne Stories for Bedtime. Bocsánat, hogy késtem egy pár percet, csak a fiúkákat altattam még, tehát ez egy három darabos könyvcsomag. Értelemszerűen az Osborne azért rakta össze ezt a három könyvet, bizony jöhetnek a szívecskék, mert hogy ez a csomag így olcsóbb, és persze ki fogok térni a végén az árára is, de ezek a könyvek egyesével is megrendelhetők egyébként, de így most olcsóbb lesz. Megpróbálom őket valahogy kiszedni. Mondom én, izgalmas ez a félkezes lájkozás. Oké, tehát Stories for Bedtime. És akkor lássuk csak az első darabja. Itt látszik, talán látjátok, hogy ez egy ilyen textil szélű arany betűs, tehát akár még ajándékba is nagyon jó lehet. Mind a három ilyen egyébként. Jó, most így mutatom egybe. És azért is mutatom őket így is, mert hogy, mint mondtam, ezek a könyvek egyesével is megrendelhetők. Klasszikusok vannak benne, nagyon sok, mindjárt belelapozunk. Tehát, hogyha ez a mai csomag itt most gazdára leáll, de szeretnétek még ilyet, akkor tudjátok egyesével is rendelni. Na, mutatom a tartalomjegyzéket, jó? Mert azért mégiscsak ez az izgalmas. Tehát a fairy tales, tündérmesék, hamupipőke, Goldilocks, Jack and the Beanstalk, az mi is volt magyarul? Égigérő passzúj, azt hiszem. Aztán aranyhaj, csizmás kandúr, hófehérke, Jancsi és Juliska, piroska és a farkas. Elves and the Shoemaker, ez nincsen meg nekünk magyarul, Aladdin és a három kívánság. Oké? Okay? És egyébként itt ezt látjátok is, hogy mutatja azt, hogy milyen, tehát ez egy francia eredetű, ez egy Grimm mese, ez egy angol eredetű mese, Grimm mese, a csizmás kandúr, ez egy olasz. Jó, és akkor itt ezek azért meg vannak jelölve. Arab. És akkor Cinderella. Na most azt kell tudni erről a sorozatról, hogy ezekben azért nagyobb adag a szöveg, jó, tehát egyértelműen azt kell, hogy mondjam, hogy egy óvodásnak elsősorban, és kisebbeknek azért nem. Tehát, hogyha látjátok így most a, próbálok rá zoomolni, ez az, tehát látszik az, hogy azért a szöveg az jóval több benne, mint a korábban bemutató babás könyveink. Jó, és itt mutatja nekünk azt, hogy a 13 oldal volt az első. Jó, és akkor itt utána jön egy Goldilocks. Jó, tehát ezt most csak azért mutatom, hogy körülbelül ez az aránya a magyar, illetve a, bocsánat, az angol szövegnek és a képeknek. És akkor most csak így belelapozok még, hogy lássátok, tehát vannak benne egész oldalas illusztrációk, illetve ilyen kis képek a szöveg mellett. És akkor ezt lehet szépen olvasni. Ez szerintem egyébként egy nagyon-nagyon hasznos olvasmány. Igen, van benne ilyen sejem könyvjelző is.
nagyon jó anyukáknak is, olyan szempontból, hogy a saját angolotok egy picit fejlődjön. Aztán Royal Fairy Tales, hát itt ugye már inkább ilyen hercegnős mesékre gondolhatunk. Mutatom gyorsan itt is a tartalomjegyzéket. Azt mondja, hogy Borsószem király kisasszony, Béka herceg, Emperor's New Clothes, azt nem ismerjük magyarul, 12 táncoló hercegnő, Csipke Rózsika, Emperor and the Nightingale, sincs meg nekünk magyarul, Firebird, Snow Queen és Flying Horse. Jó, itt is ugyanez az elrendezés, hogy jóval több a szöveg. Ezek a könyvek egyébként egyesével 5000 forintba kerülnek, tehát meg tudjátok rendelni őket külön-külön is, de értelemszerűen ez a csomag most jóval olcsóbb áron van. Tehát a Fairy Tales for Bedtime és a Royal Fairy Tales for Bedtime is 5000 forint, és akkor az Animal Stories for Bedtime. Ó, a király új ruhája tényleg az van magyarul. Köszi, Bogi. Mutatom gyorsan itt is a tartalomjegyzéket. Jó. Town Mouse and the Country Mouse, The Elephant's Nose, Three Little Pigs, Little Red Hen. Ó, az most a fiaim kedvence, piros kis tyúk. The Billy Goat's Gruff, Mouse Deer and the Crocodile, Chicken Licken, The Mistress of the Musicians of Bremen, The Hare and the Tortoise, and The Ugly Duckling. Jó, és akkor itt is hasonló elrendezésben brémai muzsikusok, és a többi, és a többi. Na most. Eznek a csomagnak az a nagyon nagy előnye, hogy a három könyvet megkaphatjátok kettőnek az áráért. Tehát a 15.000 forint értékű három könyv, látjátok, ebben is van ilyen szalag könyvjelző, az csak 10.000 forintba kerül. Úgyhogy az első kommentelőnk, aki megírja, hogy szeretné ezt a hármas könyvcsomagot, az most el tudja vinni 10.000 forint mínusz 15%-ért, jó? Tehát ezt én is akciósan tudtam annó a kiadótól megvenni, és most erre még ezt a 15%-ot tudom nektek adni az első kommentelőnek. Tehát a Fairy Tales for Bedtime, Royal Fairy Tales for Bedtime, és az Animal Stories for Bedtime. És Zsuzsi, ami nyertesünk, Zsuzsi, gratulálok, de jó, hogy tudtál most nézni élőben. Nagyon-nagyon örülök, tiétek a három mesekönyv, 10.000 forint mínusz 15%-ért, úgyhogy ezt a csomagot küldöm is nektek, és hogyha bárki szeretné a három könyvből bármelyiket megrendelni, akkor mondom, lehet egyesével is. Ezt a fajta hármas csomagot tényleg nem tudom már megrendelni így ezen az áron, de hogyha valamelyik megtetszett, akkor írjatok kommentet, és tudok belőle rendelni. Egyébként pedig jövő hétfőn fog elmenni Osborne könyvrendelés, tehát hogyha bármivel szemeztek tavaszi könyvajánlóból, vagy az előző ilyen villámlájvokból, akkor kérlek, hogy minél hamarabb írjatok egy e-mailt a barbie@remtime.hu-ra. Jó, köszönöm, hogy itt voltatok. Jó éjszakát, sziasztok!